Gondoltál már arra, miért indulunk útnak? Miért hagyjuk magunk mögött a megszokottat? Nem csak azért, hogy lássuk a világot. Azért utazunk, hogy megtapasztaljunk valami újat. Hogy érezzük, hogy átéljük az élményeket. Most pedig elhozom neked Perut, és bemutatom azt a 3 arcát, amelyeket mi is megéltünk. Mikor kicsi voltam, csak álmodtam az ilyen helyekről. Képzeletünkben talán elérhetetlennek tűnik, de aztán egyszer csak ott vagyunk, és sétálunk Cusco utcáin. Cusco egykor Peru fővárosa volt, de ma már csak az inka kultúra központja maradt. Az utazásunk első fejezetében nekünk is ez a város lesz a központunk. 3400 méter magasan fekszik, itt az oxigén szintje körülbelül 10%-kal kevesebb. Hogy érzed magad? Nehéz? Kifulladtál? Ilyen szóródik itt. Is meredeken kell ezt eljönni. És azon, amúgy bírjuk, hogy ilyen utat, csak nem ilyen magasságban. Ezért 2-3 napot ajánlatos eltölteni itt, amíg hozzászokik a szervezet. Az utcákon sétálva azonnal ráébredtünk, milyen mélyen gyökerezik kultúráink különbsége. A keskeny, színes utcák, az őrült nyüzsgő forgalom, amiben néha hajszálon függött egy-egy baleset, és a taxink ablakán át pedig bepillanthattunk az itteni életszínvonal változatosságaiba. Az emberek az út mentén ülve kínálták portékáikat, gyakran kisgyerekekkel az oldalukon. Ahogy az autók megálltak a lámpánál, az asszonyok babával a hátukon siettek oda ajánlataikkal. 2 nap elteltével elhagytuk a várost, és közelebbről is láthattuk, milyen körülmények között élnek az emberek. Amíg én arról ábrándoztam, hogy felfedezzem a szép tájakat, ők csak arról álmodtak, hogy normális életet élhessenek. Fura érzés, igaz? Ahogy elhagytuk a várost, útra keltünk az első kihívás felé. Ez a 3. napunk. Épp hozzászoktunk az alacsony oxigén szinthez, már is 4200 méter magasságban menetelünk. És hogy jó ötlete ez? Éppen megyünk felfel a hegyre. Kibaszott kemény. Hozzá vagyunk szokva a túrához, de ez nagyon kemény. Ilyen magasságban sokkal jobban megterhelő. Alig bírom. És még nem is jöttem sokat. Én megpróbálom ezt végigharcolni. Ez az Umantai-tó túra. Hogyha követsz Instagramon, lehet láttad már ezeket a helyeket, de mondanom sem kell, élőben egészen más. A hegyek között barangolva érezhettük meg igazán, milyen kicsik vagyunk a természet erejével szemben. Sokszor éreztem, hogy killadok be, alig fogjuk levegőt. Mindent tudtam, hogy zsalába viszik a korrába, hajtanok a lóra, és szegény Alex meg valahol sétál mögöttem. Egy rövid alvás után ismét útra keltünk, immár a következő kaland felé. Milyen is lenne már, ha elutaznánk Peruba, és nem néznénk meg a világ egyik csodáját, a Machu Picchut. De egyből oda menni a célhoz? Mi abban a kaland? A 4 napos inka túra az Andokon átvezet, és elmeséli az inka történelem részleteit. Ez a túra volt az eddigi legnagyobb kihívásunk. Egy csoporttal vágtunk neki az útnak, mindenki más országból, más háttérrel, de mindenkinek ugyanaz volt a célja. Legyőzni a saját korlátait, végigcsinálni a túrát, és közben gyönyörködni Peru világában.
most éppen várjuk a vacsoránkat. A túra során az idegenek nem voltak idegenek többé, és közös élményeink összekovácsoltak bennünket. Bár a túra keménynek bizonyult, és sok gyenge pillanatunk volt, de egymás támogatása segített átlendülni ezeken a nehéz időszakokon. A 4. nap reggelén elértük a célt. Ez a túra az utazásunk legjobb döntése. Nem az számít, hogy hol vagyunk, hanem az, hogy végigcsináltuk, hogy megéltük, és hogy mit tanultunk magunkról az út során. Erről a túráról készül egy külön videó, amit a leírásban megtalálhatsz. Másnap ismét úton voltunk. Észrevetted, hogy eddig nem volt pihenő napunk? Elég sűrűre terveztük ezt az utazást, mert 17 napba sem fért volna bele minden, amit szerettünk volna. Ez az utolsó kirándulásunk Cusco közelében. De mit is jelent ez a közel? 5 órakor indultuk a szállástól, és most 9 óra van, szóval 4 órája úton vagyunk. Most vagyunk a túra elején. 4600 méterről indulunk, és 5100 vagy 5200 méter magasra megyünk, ha jól emlékszem, ahol az oxigén szint már majdnem 50%-kal kevesebb. Hiába vagyunk már itt napok óta, ez a magasság újra próbára tesz. Fejfájás, kis szédülés. Mivel az elmúlt napokban csak nem kimerülésig gyalogoltunk, így inkább lóval indultunk meg felfelé. De a csúcsra mindenképpen magunknak kell felmásznunk, mert a ló csak egy darabig hoz el minket. Ezt a tömeget biztos nem láttad a posztokban, mint a hangyák, ahogy özönlenek a morzsákra. Ahogy már korábban is említettem, az életszínvonal különbségei itt is észrevehetőek. Délután, amikor visszaértünk a városba, éreztük, mennyire más ez a környezet, és hogyan tölt fel minket a kultúrák közötti különbség. Mivel ez az utolsó napunk, még egy kicsit körbenézünk Cuscóban. San Pedro Market, ez a legnagyobb piac Cuscóban. Ez Iquitos, az Amazonas közepén fekvő város, ahova nem vezetnek utak. Csak repülővel vagy hajóval lehet megközelíteni. Megérkezésünk után olyan érzés fogott el, mintha egy teljesen másik országba érkeztünk volna. A forgalom ugyanolyan nyüzsgő, de autót itt nem nagyon láttunk. És a klíma? Rohadt meleg van. Cuscóhoz képest ott volt ilyen 18-20 fok. Tegnap este 27 fokba érkeztünk meg, de nem csak az a durva, hogy 27 fok, hanem a páratartalom az nagyon magas, és rendesen olyan érzés van mindenhol, mint mikor bemész egy termálfürdőbe, azaz ilyen nehéz, füllet levegő. Bármennyire is akartunk volna még maradni, és megismerni a várost, mennünk kellett tovább. Nauta. Ebben a kis kikötővárosban még egyszer közelről láthattuk a helyiek életét. De itt sem időzünk sokáig, mert már vár az igazi célunk. A lombkoronák között az Amazonas dzsungel szívében kis faházak adnak ezúttal otthont. Ilyen közel lenni a természethez igazán különleges érzés. Megérkeztünk a szállásra, a faházhoz, és ezen jövök keresztül. És fogjuk először látni a szobánkat. Majmok, békák, kígyók, pókok mellett aludni. Itt lehet szarni a madarak mellett. Nem közvetlenül mellettük. És itt egy zuhanyzó. Ez a hotel valami eszméletlen. A dzsungel közepén 5 csillagos ételekkel, privát idegenvezetővel. Muszáj még egyszer elmondanom, elképesztő volt. Azokat a dolgokat megtapasztalni testközelből, amikről csak a tévét nézve álmodoztam. És most itt vagyunk.
3 nap után sajnos el kellett hagynunk a dzsungelt, mert jött a következő állomás. Peru fővárosa, Lima. Lima már kevésbé tükrözi az inka kultúrát, azt az igazi perui érzést, de ettől függetlenül ajánlatos megnézni. 1 napot töltöttünk itt, mert másnap már úton voltunk Peru sivatagába. Paracas. És végül Huacachina. Egy oázis a sivatag közepén. Vagy nem? Ami biztos, egy igazi látványosság. És ami miatt még idejöttünk, hogy egy adrenalinban gazdag befejezéssel zárjuk ezt a bámulatos utazást. ¡Bien, carajo! ¡Bien! Ezek az utazások nem csak élmények, hanem részei életünknek. Olyan tapasztalatok, amelyek által megértjük magunkat és a világot körülöttünk. A cél nem csak az, hogy eljussunk valahová, hanem az út maga és az, hogy kik vagyunk az út során. Ezt a videó nem tudja átadni. Ezt neked kell megélned. Az utazásunk során megismertük Perut, és ezek az élmények örökre velünk maradnak. Ez a videó csak felületesen mutatta be az utazásunkat. Ha szeretnéd részletesebben látni, hogyan utaztuk keresztül Perut, akkor iratkozz fel és dobj egy lájkot, hogy ne maradj le a következő feltöltésről.